fánkra, ti majd vissza hozzátok. Olyan, mint ti, úgy csináltam, repülve jár, nem gyalog. Olyan jó, hogy vele szálltok, karácsonyi angyalok. Kisjászolva Jézus fekszik az angyalomra, vigyázz! Körülötte bárány tehén egy szamár is ott jársz. Jézus mellett apja anyjas, róla szólnak a dalok. Olyan jó, hogy van karácsony, karácsonyi angyalok. Játszhatok ma akár meddig, most senki sem veszekszik. Azt mondják a hátam mögött, majd ha akar lefekszik. Együtt van az egész család, köztük én is ott vagyok. Olyan jó, hogy karácsony van, karácsonyi angyalok. Karácsony van, kis Jézusom, ugye hallott szavam? Segíts nekem, hogy még jobban ismerhessem magam. Segíts, hogy testvéremnek jó testvére legyek, s hogy szeretetem tőled kapjam, és hogy szeressenek. Karácsony van, kis Jézusom, téged ünnepelünk. A hit, a béke, a szeretet legyen mindig velünk. A hit, a béke, a szeretet legyen mindig velünk. Valamikor régen nem volt még karácsony, gyertya nem világolt kicsi fenyőfákon. Földre leszálltáról Isten szerelmének, nem zengett újjongva szép angyaléjéne. Hány kisgyerek élt itt ezen a világon, amikor még nem volt gyönyörű karácsony? Szegények, milyen más mi nekünk most élni, karácsony estéről suttogva beszélni. Napokat számlálva eljöttére várni, tenger boldogságát a szívünkbe zárni. Most már van karácsony, földre szállt az élet, Isten fia Jézus kicsi gyermekké lett. Boldogság, üdvösség az ő földre jötte, vágyadó szívünket tárjuk ki előtte. Thank you.
pásztor lennél vagy bölcs, 2000 évvel ezelőtt élnél, vajon mit tennél, mondd csak mit tennél, a jászolhoz ugye eljönnél, vajon mit tennél, mondd csak mit tennél, a jászolhoz ugye eljönnél. Volt egyszer egy kicsi város, magas hegyekkel határos. Názáret volt annak neve, egy szelíd szűz lakott benne. Mária, mert így nevezték, imában tölt reggelt, estét. Egyszer, amit éppen csendben imádkozik, látogató érkezik. Egy suhogó fényes angyal, örömteli égi hanggal. Szűz Mária, tiszta szíved, Isten öt kedvessétek. Szeretettel kér meg arra, légy fiának édesanyja. Íme, az Úr szolgálója, legyen, ahogy szabad mondja. Akármit kér az Úr Isten, az én válaszom az, hogy igen. Karácsonynak éjszakáján, fiam születése napján, alig-alig győzöm várni, szeretném már Jézust látni. A nagy császár óhajára mindenki megy városába. Szűz Mária és Szent József Betlehembe igyekeznek. Karácsonynak éjszakáján kopogtatnak minden fajtán, de a város tel is tele, szegényeknek nincsen helye. Alázattal érdeklődöm, alaknám ki itt a földön. Nem kell paplan, nem kell vánkos, de Mária babát vár most. Karácsonynak éjszakáján nincsen szállás házunk táján. Sok a vendég, sok a vándor, keres József szállás máshol. Kaphatnék a szállás szívben, legyen a jó és segítsen. Gyermeke fáradt az asszony, nincsen, aki befogadja. Karácsonynak éjszakáján nincsen szállás házunk táján, ha csak nem az istállóban, megágyazhatsz a jászolban. Derekedve Szűz Mária, jó lesz nekünk istállóban. Az a fontos, hogy megpihenj, szegénynek születik az Isten. Betlehem kis falucskában, karácsonykor éjféltájban, fiú Isten nem benned, mint kis gyermek született. Őt nevezték Jézuskának, édesanyját Máriának, hibójámat akarta, befektette jászolva. Az angyalok fenn az égben, lengyei nagy fényességben, Betlehem közelében, pásztortüzek égnek az éjszakában. A pásztorok a szabadban tanyásznak, őrzik a pihenő nyájat. Mikor egyszer nagy fényesség ragyogta be az estét, s angyal szállt alá a légre. Nézték a pásztorok félve, megrettenve, megigézve. Szikrázó fényt hoztam a ragyogó égből, mert ma nagy ünnep van, nem elég a fényből. Zenjen angyalének a csillag szikrázzon, Jézus születése ünnep a világon. Jaj, de megijedtem! Micsoda fényesség! Megvakul az ember, kell, hogy térdre essék. Pásztorok, mit féltek? Örömet kiáltunk! Megszületett íme, kire régen várunk. Dávid városában örüljön szívetek, a megtartó Jézus éppen ma született. Eljött a megváltó, kit Istenünk ígért, legyetek áldottak, ezért egy új ide. Pólyával jászolva helyezte a piciny Úr Jézust, oda lefektette. Nem talált helyet a világban siásod? Szegény élet értünk, a menny nagy királya. Eltűnt, nézd az angyal, el a fényesség is. De szívemben ragyog az a csillag mégis. Menjünk, keressük fel a pásztorok pásztorát, ki elküldötte értünk az ő szent angyalát. Pásztorok, eljünk fel, hamar induljunk el. Betlehem városában, rongyos Isten.
örvendezel sietnek Jézushoz Betlehembe, köszöntést mondanak a kisdennek, kiváltságot hozott az embernek. József és Mária, adjon Isten nektek! Tudjátok, ki lesz ez a kicsi gyermek? Az angyalok hirdettük nekünk a pusztában, ő az. Higgyétek el, a világ messiása. Sietve jöttünk hozzád, égi gyermek, rossz ruhánk miatt nevess meg. Nincsen aranyunk, gazdagságunk, de tiszta szívünkből imádunk. Arra kérünk rá, kisded, szívedből szeress minket, és fogadjuk mi is váltig, nem hagyjunk el, mint halálig. Köszönjük, pásztorok, hogy eljöttetek, szeretettel a barlangba siettetek. Jó szívvel, hálával köszöntést mondtatok, a kisded áldása kísérre utatok. Napkelet felől három bölcs, Gáspár, Menhér, Boldizsár, ajándékkal indul már. Merre menjünk? Hol keresünk helyet? El ne tévesszük, megtaláljuk, megcsodáljuk, térdre borulva imádjuk. Ki csillag ragyog égi réten, az legyen az én vezérem. Hol a csillag majd megáll, a szívem nyugalmat talál. A házba lépve megpillantják a gyermeket, anyjával is leborulva hódolnak neki. Kisded Jézus aranyalma, Szűz Mária édesanyja, fogadj minket hatalmadban, benedve szent hajlékodba. Messze napkeletről jöttünk, fényes csillagot követ. Fényes csillag azt mutatta, megszülettél kis Jézuska. Gáspár, Menhér, Baldizsár, íme előtted áll. Fejed hajtunk, letérdelünk, kicsin Jézus ünnepelünk. Fogadd el az ajándékunk, benne van a jó szándékunk. Hoztunk aranyat, tömnyen mérhát, kérve kérünk, hogy ne sírhát. A bölcsök a köszöntés után eltávoznak, s viszik az örömhírt, a megváltó megszületett. Ez az örömhír hozzánk is elérkezett. Soha nem volt még ilyen áldott ég, az Isten maga néz rám. Kicsi ászolban úgy hív, úgy vár, a mi aranyos Jézuskád. A boldogság mi napja, ezt úgy vártunk el elég. Szent békét hirdet a megváltó, aki mi nekünk küld az ég. Mikor a bűntől meggyötörtem, a lelkem terheket hordozott. Egyszer csak könnyebb lett a lelkem, valaki értem imádkozott. Valaki értem imádkozott, talán apám, anyám régen, talán más is, aki szeret. Jó barátom, vagy testvérem? Én nem tudom, de áldom Istent, ki nékem megváltást hozott, és az, aki értem, csak egyszer is imádkozott. Uram, tégy engem a te békéd eszközévé, ahol gyűlölet lakik, oda szeretetet vigye, ahol sértés, oda megbocsátást, ahol széthúzást, oda egyetértést, ahol tévedés, oda igazságot, ahol kételj, oda hitet, ahol kétségbeesés, oda reményt, ahol szomorúság, oda örömet. Uram, add, hogy inkább én igyekezzek vigasztalni, mint hogy vigaszt várjak. Inkább én törekedjek másokat megérteni, mint hogy megértést óhajtsak. Inkább szeressek, mint hogy szeretetet igényeljek, mert önmagunkat elfelejtve találjuk meg magunkat. Ha megbocsátunk, akkor nyerünk bocsánatot. Ha meghalunk, akkor ébredünk az örök életre. Ámen. Hozzá pásztrok és bölcsek meghódolni jöttek, s gyönyörködtek, örvend a szív minden újszülöttnek. Kedves vagy te, ahogy anyád dalkán mosolyogva, mintha tested harmatos, friss virágszínon volna. S milliók, kik és nap csak a testért robotolnak, ma lélekben jászlódhoz elzarándokolnak. De én ennél messzebb látok. Látom a keresztet, mely áldozatként értem durván felszegeztek. Látom a spért, mely a sötétben tisztára mossa, s látom a nagykövet az zárt sírban félredobva. Látlak meg beemelkedni megdicsőlő testben, s tudom, tiéd a hatalom a földön és a mennyben. Ez
ezért van jó békességem, neved ezért áldom. Nekem már nem kisded vagy, de megváltom s királyom. Ünnepelj, de ne vesztegelj ott a jászol mellett, azt ismerd meg, kiben minden ígéret betellett. Hited reményt, békességet, üdvösséget úgy hoz, ha eljutsz a kisdettől a győzelmes Krisztushoz. Mi lenne, ha a karácsony a szeretetről szólna? Ha minden ember szívében egy apró gyertya volna? Mi lenne, ha meggyújtanánk, s fénye mást elérne? Mi lenne, ha a fény körül mindenki elférne? Mi lenne, ha így közösen őriznénk a lángot? Szeretettel beragyognánk az egész világot. Az ajándék, a szeretet, s a kedvesség lenne, ha világunk karácsonykor újjá is születne. Mi lenne, ha a karácsony sosem érne véget? Szeretetben és békében kezdenénk az új évet? Mi lenne, ha megváltoznánk, s emberivé válnánk? Mi lenne, ha megistennénk, nem csak megpróbálnánk? Mi lenne, ha nem vennénk el, s megpróbálnánk adni? S mindenkit, ki emberré lett, el tudnánk fogadni? Mi lenne, ha megélhetnénk mind a boldogságot, s szeretettel jobbá tehetnénk az egész világot? Dicsőség!